Szevasztok, pacsi mindenkinek, srácok, hello! Szevasztok, szevasztok, szevasztok. Hát hitted volna, hogy ma még látod a hommár fejemet? Verektük 12 órán keresztül a felborulok a székre habzó szájjal szemmel akkor is, úgyhogy tartsál velem! Pacsi mindenkinek, szevasztok, srácok, kösz, hogy itt vagytok, hello! Na most annyit kéne tudni, hogy hagyan vagyunk a streamen. Mondd ki, bazd meg, mondd ki, hogy 10 000, mert meg fogom monitorot, kikúrom az ablakon. Csapd ki az infót, hagyan vagyunk, gyerekek! Tudjátok, hogy van ez itt a hagyományok szerint, hogy mikor indul a stream? Amikor? Hát ha megvan a 160 milliós nézettség, ugye? Mégpedig azért, mert azt mondtam, bazd meg! Csihagyjál le, nyugodjál le! Igénytelen stream, zsízivel, ahogy azt megszokhattátok, szóval nincs értelme lázadozni, mert szálljon vágok valakit. Csapd ki az erét, ha vagány vagy. Csapd ki az erét, ha vagány vagy. Csapd ki az erét, ha vagány vagy. Csapd ki az erét, csapd ki az erét, csapd ki az erét, csapd ki az erét, csapd ki a, csapd ki a, csapd ki a, csapd ki a, csapd, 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 csapd. Gyere, geci! Na basszeg. Pár elvisz a szív görcs. Már 1540-en vagyunk, azt a kurva. Olyan sokan vagyunk, gyerekek, hogy sose volt még ennyi. Egy hangyafaszi türelmet kérnék tőletek még. Herebere, heverő, szüksümükű tekerő. Induljunk azt meg akkor, gyerekek. Déli diszkodróg hatása alatt egy kis fáziskésés. Beficced? Hát miért ne? Miért ne? Úgyhogy ráficcelünk, gyerekek, ráugrunk, mint így a szarra, úgyhogy csörgetjük is, de előtte egy kis beszélgetés következik, langyos lágy buzis zenével a háttérben. Amikor vége az utolsó dal. Befejezted. Fegyelmezd már meg magad, nem otthon vagy, hogy egy bálnafasz verjen homlokon téged, viselkedjen. Ez a muzsika az a kutya tekintetje. Srácok, köszönöm, hogy velem tartottatok. Isten tartsa meg jó szokásotokat, és a retekedjen ki a nyakatokat. Szevasztok! Kedves Anti, baszódj meg!